már 6. éve gyártjuk Gyöngyösen a Barbecue Pitbox különböző készülékeit és sütőit, és általában minden évben jelentkezünk egy fejlesztéssel. Az idei év nagy fejlesztése a Pitbox B-Oven sorozat, amelynek az SS modelljét láthatjátok itt. Ez egy kifejezetten kenyérsütésre dedikált és fejlesztett eszköz. Elsőfokú unokatestvére a már jó ismert D-Oven sorozatnak, amelyről kijelenthetjük, hogy a portfóliónk gyémántja. A D-Oven az egy univerzális hússütő, amely fronttűzteres, faszénnel üzemel, de akár fatüzeléssel is lehet benne dolgozni. Azt szoktuk mondani, hogy fél fatüzeléses sütő. A front oldalon tüzelünk, és mögötte indirekt sütünk, rozsdamentes sütőrácson, akár csirketrónon, akár a lógatva sütés technikájával, sőt újabban vaslapon is. Tehát a D-Ovent az döntően azoknak ajánljuk, akik elsősorban hússütésbe gondolkodnak, de akár kenyér, focaccia sütésben is próbálgatnák a szárnyaikat. Míg a B-Ovent azoknak, akiket elsősorban a kövönsütés, a kenyérsütés érdekel, tehát a D-Ovenben a D betű és a szárnyak, az a duck, angolul kacsa, a kacsasütésre, tehát a hússütésre utalnak, hiszen ez eredetileg egy kacsasütőnek készült, és aztán lett belőle egy nagyon jó univerzális gép. A B-Ovenben a B, az pedig az angol bread, a kenyérszóra utal, és azért vannak a logóban is ugye a búzakalász, mert ennek az elsődleges funkciója a kenyérsütés. D-Oven, és 2020-ban pedig a B-Oven született meg. Az ajtaja lefelé nyílik, és a kenyér az egy meglehetősen szűk területen belül készül és sül, vagy a kenyérféleségek. Ez azért van, mert a kenyérnek egy teljesen más közeg szükséges, mint a húsnak. Ugye a húsoknál, főleg a barbecue technikánál nagyon szerencsés, hogyha áramlásba sülnek a húsok, és ugye a füst az egy nagyon fontos lételeme és alkotó eleme a barbecue-nak, míg a kenyérnél sem áramlásra nincs szükségünk, sem pedig füstre. A jó kenyér az gyakorlatilag dunsztban sül, másodlagosan ebben a sütőben is készíthetünk húsokat, ezért van egy sütőrácsunk, aminek egyébként 2 pozíciója van. Egyébként zsírfogó GN-edényt vagy alutálcát lehet tenni 1/1-es méretben is akár, vagy 2 feles méretben a rács alá. Kiterített csirke, barbecue húsok is készíthetők benne, abban az esetben egyébként természetesen áramlással. De ha nincs bent a sütőrács, akkor láthatjuk itt ezeket a csodaszép, masszív, vastag sütőköveket, amin maga a kenyér sül. Ugye további újdonság, hogy aki szeret kenyeret sütni, az nagyon szeretné nézni, főleg az első 10 percben, hogy mennyire emelkedik és mennyire nyílik a kenyér. Ezért ez a sütő világítást is tartalmaz. Ugye hőálló izzóval és burkolattal, amely hőálló vezetékkel fut végig a sütőben, és lent van egy csatlakoztatási lehetőség. És ugye a sütőajtóban a 2 kémlelő ablak, az szintén azért készült, hogy a felhasználó láthassa, hogy hogyan alakul a kenyere, hiszen a kenyérsütés az első 10 percben dől el minden, vagy az első 5 percben, és itt kitűnően lehet aztán követni a folyamatot. Maga a sütőkő az egy igen vastag, igen masszív, kifejezetten kenyér, pizzasütésre, tésztasütésre dedikált kő, amely nagyon jól tárolja a hőt, nagyon jól sugározza, és a felső részén pedig egy fémlemez található, ami szintén a felfűtés során átmelegszik, és nagyon jól sugározza a hőt. Általában kenyérre azt szoktuk mondani, hogy akkor optimális betenni, amikor a kő hőmérséklete 250 Celsius, és akkor itt a felső lemez hőmérséklete pedig kb. 310 és 320 Celsius között van, és ez adja meg a kenyérnek az optimális hőmérsékletet a sütéshez. Egyébként van egy analóg hőmérő is beépítve a kemencébe, amely itt a felső régióban lévő hőmérsékletet mutatja. Ez inkább tájékoztató jellegű, sokkal fontosabb az, hogy mit mutat a kőhőmérséklet. Ugye itt a lenyitásnál ez egy lánc fogja meg az ajtót, és nagyon kényelmesen lehet így dolgozni a kenyerekkel.
Ugye miért is alkottuk ezt a készüléket? Konyhai sütőben, otthoni konyhai elektromos sütőben némi fejlesztéssel, sütőkővel, vagy egy vaslemezzel, a gőzölés különböző megoldásaival gyönyörű, nagyon szép kenyereket lehet sütni. Ezután jönnek az úgynevezett professzionális kenyérsütők, amik azért jellemzően elektromosak. Nem nagyon tudunk olyan kenyérsütőről, amely fatüzeléses jellegű, viszont precízen és könnyen szabályozható. Igen, természetesen az igazi kenyér az kemencébe készül, minden más, a fatüzeléses kőkemencének csak egy imitációja. Ez is csak egy imitációja, egy követője a fatüzeléses kőkemencének, de egy nagyon jól sikerült követője. És maga a rendszer, ugye ez volna a tűztér, tehát a tűztérben van egy rosté, ami maga a tüzelés folyik, ugye zajlik, ugye úgy ajánljuk ezt felfűteni, hogy egy kémény izzó faszenet beöntünk erre a rácsra, és utána már tűzifát rakosgatunk rá, és a tűzifa égésével fűtjük aztán fel a sütőt. Ugye alatta van egy hamus, ami majd a másnapi vagy a sütés utáni takarításra szolgál, és az égőfa szépen, nagyon jó tempóban kezdi felfűteni a sütőt. Az a lényeg, hogy a kenyér az akkor kerül be a sütőbe, amikor a fa már teljesen leégett, és a tiszta, szinte égéstermékmentes parázs izzik, a kő pedig elérte a kritikus hőmérsékletet, 230, 240, 250 Celsius-t. És akkor, amikor ez megtörténik, akkor zárjuk a szellőzőket, és elzárjuk a kéményt is. A felfűtésnél értelemszerűen a lenti szellőző nyitva van, a kémény is nyitva van, de amikor a kenyér bekerül, akkor mindent zárunk. Akár csak egy klasszikus fatüzeléses kemencénél zárt rendszerbe történik a sütés. És egy nagyon komoly termékrészlet, hogy a kő alatt található egy tálca, amin lávakövek vannak, és innen oldalról tudunk vizet beönteni, akkor, amikor a kenyér benn van és minden el van zárva, nagyon kényelmesen, nagyon praktikusan, innen kívülről tudunk vizet beleönteni az eszközbe, amely ráérkezik a lávakőre, és egy óriási pompás gőz robbanást idéz elő, ami a kenyérsütéshez ideális. Majd amikor sütünk a bemutató sütőben, ott még itt bent volt a beöntési lehetőség, de ez már egy fejlesztett verziója, a prototípustól tovább lépve, egy külső beöntési lehetőséget teszünk lehetővé a víznek. Egyébként ez az SS modell, tervben vannak majd nagyobb modelleknek is a kivitelezése, sőt kisebbnek is, de ennek 60x40-es a sütőköve, ez 2 kifejezetten nagy vekni kenyér, vagy 3 közepes kenyér, vagy 4 kisebb kenyér megsütését teszi lehetővé. Nagyon szép napra virrattunk, következik a B-Oven bemutatása Premier Plánban, különféle kenyereket fogunk benne sütni és húst is, és az első lépés a felfűtése, amihez a kéményt teljesen kinyitjuk, a tűzteren is a szellőzőt teljesen kinyitjuk, és beöntjük az izzó faszenet, hiszen faszénnel kezdjük el felfűteni, és utána kerülnek rá a fák. Meggyőződésünk, hogy a fatüzelés az ad hozzá a végeredményhez a kenyér esetében is. Nem elsősorban az ízben, hanem inkább a héjnak az állagában és a színében. És ez nagyon jó minőségű tűzifa, ez speciál almafa, 5 évet száradt, tehát nagyon könnyen, nagyon tisztán ég, és gyorsan és hatékonyan tudjuk felfűteni a gépünket.
látható, hogy nagyon nagy tempóban és intenzíven megindult az áramlás, illetve a fának a begyulladása. Ez a töményfüstből is látszik. A kenyerek egészen máshogy sülnek és viselkednek, mint a húsok. A kenyerek esetében a füst egyáltalán nem jó. Tehát kenyér csak akkor kerülhet be a sütőkőre, ha teljesen leégett már a tűzifánk, és csak a tiszta, gyakorlatilag égés termékmentes faparázs izzik alul. Jó, tehát nagyjából 50 percre van ahhoz szükség, hogy a fánk teljesen leégjen, tiszta parázságy keletkezzen, a sütőkő eléri a megfelelő hőmérsékletet, és akkor jön el a pillanat, hogy behelyezzük az első kenyeret a sütőkőre. Kíván téged, miről ismer az ország? A verseny barbecue eredményeidről kevesen tudják, hogy a kenyérsütésbe is nagyon szépen alámerültél. Mióta? Mondj erről pár szót, kérlek. Hát évek óta izgat a téma, és igazából egy olyan 4-5 éve kezdtem el foglalkozni komolyabban a témával, de igazából azért 3 éve sütök kovászolt kenyeret. Ugye ez egyfajta hitvallás a kovásszal sütés, és ugye nagyon belemélyedtem ebbe, pont úgy, mint a barbecue-ba. Egyébként itt is a tanulás a legfőbb, azt gondolom, előre a haladás, hiszen tanfolyamokra járok, kispékségben járok gyakorlatra, és itt szerzem meg a legtöbb tudást. Nyilván az otthonsütés nem haszontalan dolog, és ugye rengeteget sütünk otthon, és hát ugye próbálgatjuk a sütőket, hogy miben lehet a leginkább, legauthentikusabban megcsinálni gyakorlatilag az őseink kenyerét, azt az igazi békebeli kenyeret. Ugye én az egyik nagy titoknak a kovász gondolom, azt a rengeteg dédelgetést és babusgatást, amit egyébként a kenyérrel végzünk. A másik pedig igazából a sütő, amihez nagyon-nagyon fontos a magas hőfok, a tartóság, a megbízhatóság, tehát hogy ne menjen ki belőle az a hő alap, amin ugye megkapja a kenyér alulról azt a megfelelő sugárzó hőt, amivel el tud indulni, akkor tudnak szépen nyílni a kenyereink, és akkor lesz az a... És a gőz, ugye? Hát és a gőz a nem utolsó, igen, az mindig probléma nekem is az otthoni háztartási sütőmben. De hát ez egy nagyon komoly fejlődés. És hiszel abban, hogy ugye itt faparás felett sütünk, tehát itt nem áram, nem gáz, hanem a gyönyörűen leégett tűzifa adja a hőt, hogy ez okoz-e majd valamilyen különbséget? Hát nagyon nagy örömet okoz nekem, hogy igazából a tesztek során már volt alkalmam találkozni a sütővel, és megmondom őszintén, hogy ugye ez elfojtott állapotában süti a kenyeret, tehát le van zárva, ilyenkor már hőáram nincs, és rendkívül sokat tesz hozzá a fatüzelésnek, és ennek a faparázsnak az a haszna, az a jótékony hatása, és én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon szép kenyereket lehet vele sütni. Nézzük is meg a gyakorlatban. Nézzük meg. Francia típusú fehér kovászolt kenyeret szeretnék megmutatni. Ezek hagyományos kovásszal készült, fehér búza kovásszal készült kenyerek, hűtős technológiával készültek, ami azt jelenti, hogy tegnap a tészta elkészült, megkelt, utána a szakajtóba került, egész éjszaka hűtőzött, és most pedig a sütésre előkészítjük. A konyharuhából a konyharuhát megfogjuk, és a szakajtóból kiborítjuk a kész kenyeret. Lehet látni, hogy milyen szépen megkelt, és utána egy kenyérvágó késsel, határozott mozdulattal bevágjuk. Az első kenyér kész, sütünk még egyet. Elég jó a tészta, ilyenkor akár kézzel is ki lehet borítani. És ezt is megvágjuk, erre még csinálunk egy további mintát.
BO-vent elsősorban kenyér és pékáru sütésére fejlesztettük ki, de egyébként kemence jelleggel kitűnően alkalmas hússütésre is. Amikor megsütöttük a kenyerünket és a hőmérséklet már esik, akkor szoktuk betenni a húsokat, és nem a kőre. A kőre is lehet edényben, de a kőre általában egy ilyen kis alacsony génedényt helyezünk, és fölötte van egy rácshelyünk, ahová be tudjuk tenni a húst. Így a zsír az nem a kőre érkezik, hanem a génedénybe, és amit egyébként sütünk ma, ez egy zsíros típusú hús, nagyon szép libacombok, méghozzá megformázva. Tehát az alsó combrész le van dolgozva, húzva a csontról, a felső része pedig ki is van csontozva. És így egy nagyon jól tartja a formáját, és nagyon szépen süthető a libacomb. És betesszük, befolytjuk, bezárjuk és megsütjük. Akkor a libának a befejező szakasza csodálatosan megsült, illetve van itt nekünk egy ilyen paella serpenyőben egy tegnap főzött nagyon kellemes lencseragunk, lencsénk, és a rácson a hús már befejezte a küldetését, és innen behelyezzük a lencsés tepsibe, és még tepsistől visszarakjuk a kőre, egy 15-20 percre egy kicsit átsülni. Ráhelyeztük a combokat a lencsére, és egy tepsiben így berakjuk a kőre, hogy a combok így meg egy kicsit lágyulnak, és összeállnak még jobban az ízek, nem több mint 15-20 percre. Nagy kedvencünk a Borodyinszky, a borodyinói kenyér, ami a barbecue húsoknak egy csodálatos kísérője, és ez a tészta készítésének már a 3/4-én túl vagyunk. Ugye itt a kovász alap és a tészta alap már össze van keverve, és gyönyörűen be is indult, és most következik az, hogy ez 2 veknihez elegendő mennyiség, meg lehet nézni, hogy milyen szépen remeg, milyen aktív, hogy megnövekedett, és most jönnek hozzá a befejező hozzávalók, amit összekeverünk, és egy utolsó kelesztés, mielőtt elérkezünk ahhoz, hogy megsüssük őket, hogy megformázzuk végleg a kenyeret. És itt az egyik kenyeret, ezt szeretem már külön keverőtában megcsinálni veklinként, az egyik vekni már be is van keverve, tehát innentől már csak a végső kelesztés van hátra. A másikat pedig most keverem be, most került hozzá a maradék liszt, a só, egy kis melasz, és ezeket a rostkenyereket jellemzően ilyen kézi mixerrel szoktuk dagasztani. Kenyereknél ugyanúgy rá kell érezni a kovász viselkedésére, a fermentációra,
a tésztával való bánásmódra, mint a fehér kenyereknél, és itt egy ilyen habkártyával szépen ilyen finom gömb alakúra egyengetjük a tésztát, és úgy érkezik el az utolsó előtti kelése, a keresztése, mivel ez kenyérsütő formában sül, ott van az utolsó emelkedése majd. Jó, elérkeztünk a Borodinónak a záró szakaszához. Ugye itt vannak a kenyérsütő formáink, ezeket nagyon vékonyan kacsazsírral kikentem. Ugye kacsazsír egy nagyon kevés van a receptben magában is, tehát ez még így ízbe is működni fog vele. És ha megnézzük, a tésztánk az nagyon szép, buborékos, nagyon jó megemelkedett, látszik, hogy már többet nem is fog emelkedni, tehát ez a jó pillanat arra, hogy betegyük a formába, hiszen a formában, látod micsoda? Jó szerkezet. A formában ugye megint vissza fog esni, hiszen ide be kell igazgatni, le kell nyomkodni, és a formában történik majd az utolsó kelése a kenyérnek. Jó, és hogyha bent van a formában, akkor nedves kézzel le is kell nyomkodni, tehát egy kicsit ki is nyomjuk belőle a buborékokat, ami nem baj, mert egyébként lesz aztán még egy utolsó kelés. És próbáljuk meg teljesen egyenletesen beformázni a területre, hogy töltse ki az összes sarkot. Az az utolsó szakasz, hogy habkártyával itt a faltól egy kicsit, tehát a falnál egy kicsit oda metszünk, és egy kicsit egyengetjük a tetejét az egésznek, hogy szép egységes legyen. És hogy utána a falhoz nincs a sarka hozzátapadva, és szép egyenletesen fekszik az edénybe, akkor meg itt papírtörlővel végig szoktuk törölni, és az itt a záró művelet, hogy nagyon kicsit megspricceljük vízzel a tetejét, majd a fő alkotóelemét a koriandermaggal, fő alkotó elemével, a koriandermaggal díszítjük a tetejét, és ez szépen belesül a tésztába, és hát igazából erről lehet felismerni a borodinszki kenyeret. Ez ebbe különbözik a többi észak-kelet-európai rostkenyért, hogy itt kömény helyett, itt a koriander a főszereplő. Ugye most tél van, itt ebben a kis konyhában is elég hideg van, és eleve a rostkenyereknek a nyári szobahőmérsékleten és egy kicsit magasabb hőmérsékletre van szükségük egy jó végső keléshez, ezért a kis keresztünkbe berakjuk, ahol 29-30 Celsius fokra állítottuk be, és itt egy olyan 60 perc alatt következik be a végső emelkedés. A rostkenyereknek különösen jelentősége van, a formába sütjük, hogy eltaláljuk pont azt a pillanatot, amikor a legjobban megemelkedett, lehetőleg akkor menjenek be a sütőbe.
ugye ennek az adzsáriai verziója, az, amit most én próbálok itt megcsinálni, ami arról ismeretes, hogy csónakformájú. Tehát az a Adzsária, ugye az Dél-Grúzia, Fekete-tenger partja, Batumi városa, és ott mondják azt, hogy ez a hacsapuri, ez a Naplemente felé haladó hajót szimbolizálja. És az első, ez az Árpád orosz boltból van, ez a szulguni sajt, ami egy grúz specialitás, és szoktam még keverni, mivel ott is többféle sajtból készül, akár ilyen szinte túró jellegű sajtokból is, egy kis mozzarellával próbálom ezt még összehozni, és ahogy látható, jó sok sajtot kap. És ez szépen meg fog nőni, itt a pereme, ez ilyen kenyértésztaszerű lesz, és a sajt pedig megolvad benne sütés közben. Nagy kedvencünk, ez a szamarkandi stílusú fehér kenyér, ami egy kör alakú kenyér, aminek a közepén van egy mélyedés, és még egy ilyen nagyon szép üzbék motivumokkal teli kenyérpecséttel is szokás megszurkálni, és ezzel egy kicsit ugye lenyomni a közepét, mielőtt bekerül a sütőbe. És ugye ez egy kicsit ilyen kalácsbeütésű, vajat is tartalmazó, tejet is tartalmazó, nagyon érdekes, de mindenképpen sós típusú fehérkenyér, amiből ugye, hát ez kicsit ugye minden kultúrában a kenyér ez egy szakrális dolog, ez azért kör alakú, mert a napot szimbolizálja, és
még ugye, ahogy ezt így próbálgattuk, ez hagyományosan egy ilyen tandori stílusú kemencében készül falra tapasztva. Ugye ez a Pitbox B-Oven, ez inkább egy európai stílusú kenyérsütő, és itt ugye egy kicsit adaptáltuk ehhez a receptet és a technikát. Van egy ilyen kör alakú sima hús klopfolon, vagy húsnyomónk, és ezzel is egy kicsit rásegítünk arra, hogy a kenyér közepe lesüllyedjen, és aztán ugye ezt ilyen tálcán tesszük be, ez elég lágy kenyér, szilikonos sütőpapíron, aztán 10 perc után áttesszük a kőre, és itt a sütőpapíron nyomom még meg a kenyérpecséttel. És aztán még egy kis tejjel átecseteljük a felületét, mielőtt bemegy a kemencébe. Ránk esteledett, és jön a mai utolsó kenyerünk, ez a nagyon szép szamarkandi fehér kenyér. És ugyanúgy, mint eddig zárunk, annyi a különbség, hogy ez most tálcán megy be,